tudom, hogy mire. Ám a még hozott ilyen bocit is. Az is egy póni. Igen, ez tényleg póni. Na hát, mennyi ajándékot hozott ez a német Ez angyal. bugyit is. Nem annyi. Né, bugyi. És szépségeket. Nézd meg. Szeretett, tetszenek? Igen, tetszenek mind. És ez karkötő. Kettő van. Na hát. Az egyik az Évi, a másik az enyém. Ez a tiéd, Évi. Nézd meg, Évi. Nézd meg. Ezt megnyomod.